Sziasztok! Ez a HVG Pszichológia podcastja. Szép napot kívánok mindenkinek! Én Szörnyi Kriszta vagyok, a HVG Extra Pszichológia magazin főszerkesztője. Vendégem Estipkovics Erika, szakpszichológus, a Személyiségfejlesztő Akadémia alapító vezetője. Ma újabb kalandra vállalkozunk az önismeret, a teljesebb élet és a nehézségekkel való megküzdés útján. A beszélgetésünk kiinduló pontja Erika Közelebb önmagunkhoz és még közelebb önmagunkhoz című könyveiben található rengeteg fontos esetleírás, elmélet és gyakorlat. Diszociáció, szexuális problémák, egészségügyi panaszok, kötődési nehézségek, szégyenérzet, személyiségzavarok és még számtalan látszólag megmagyarázhatatlan probléma. A gyerekkori traumák, bántalmazások felnőttkorban test és lelki tünetekkel jelentkeznek. Ezek felismerése és feldolgozása nem könnyű, de nagyon is megéri. Hogyan tudunk elindulni a megküzdés és a gyógyulás felé? Reklám következik. Ramazuri zóna. Kicsikről nagyoknak. Tehát munka és család. Hogy csináljuk, hogy ne legyen feszültség bennünk és folyamatos lelki furdalás? Amikor bemegy a gyerek az oviba, ő neki leginkább életkori sajátosságából fakadóan is a társas együttjátszásra van igénye. Adj léci tanácsot, hogy mit is kezdjünk a nem vagyok elég jó szülő érzéssel. Arra biztatok mindenkit, hogy bátran legyél fura, és tedd azt, ami a gyerekednek a legjobb. Azt hiszem, az önismereti út talán legnehezebb pontja az, amikor elérkezünk oda, hogy saját traumánkkal szembesülünk, vagy éppen egy olyan fordulópontra érkezünk, hogy nem tudunk szembesülni ezzel a traumával, hiszen sokféle trauma van, kisebb jelentőségűek is, teljes életet felforgatóak is, amit aztán majd, hogy nem életünk végéig, de legalábbis az önismereti útunk során jó sokáig hordozunk magunkba. Mi az, amikkel te leginkább találkozol? Nem mondom, hogy legnépszerűbbek, de mi az, ami leginkább előfordul mondjuk itthon Magyarországon, ebben a társadalomban, mint traumatizáló tényező, és van-e kiút a traumából? Nagyon kíváncsi vagyok a személyes megélésedre. Ugye a trauma az egy, tehát akkor igazán trauma, az egy váratlan esemény, tehát onnan jön, amire nem számítasz, tehát nem tudsz rá előre fölkészülni, tehát hogy úgy tűnik, hogy ez elkerülhetetlen is. És nagyon intenzív az ereje, tehát az érzelmi hatása az pedig nagyon intenzív. És ugye a trauma attól is függ, hogy melyik életkorba kapod, nyilván egy kicsi gyerek sokkal kiszolgáltatottabb a traumára, tehát minél korábbi életkorba ér valakit súlyos vagy kevésbé súlyos a trauma, annál jobban szenved tőle, és annál jobban érezhető, vagy érződnek azok a hatások, amiről majd mindjárt beszélni fogunk. És hogy mellette meg függ attól, hogy milyen fejlett a személyiség, tehát például felnőtt korban is érnek minket traumát, amit egy érett személyiség az jobban tud kezelni, egy éretlenebb az kevésbé, és attól is függ, hogy mennyi idő tart, amíg tart, és hogy tudjuk-e, hogy meddig tart. Mert például a COVID, ami szerintem egy trauma, pszichésen is, ott ugye a legnehezebb időszak az volt, amikor nem tudtuk, hogy milyen következményekkel jár, és nem tudtuk, hogy meddig tart. Most, ahogy visszatekintünk, már nem tűnik olyan súlyos traumának, de ha mondjuk eltartott volna még egy 10 évig, vagy akár meddig, akkor azért ez sokkal súlyosabb lehetett volna. És azért azt is látjuk, hogy például ebbe a traumába nagyon sok, tehát másféle módon kezelték az emberek. Tehát voltak családok, akik örültek, hogy végre együtt vannak bezárva, voltak, akik ezt nehezen viselték, nyilván ott a bezárással, transzgenerációsan is van egy csomó negatív élmény, tehát hogy ez, tehát másképp és másképp élik meg. Ugye a legsúlyosabb traumák, azok gyakorlatilag a háborúk,
a legsúlyosabb traumák a korai kötődésben lévő bántalmazások, tehát a szülő-gyerek kapcsolatban, és ezek a fajta, és a testet érő mindenféle bántalmazás, tehát ahol a személyiségemben és mindenféle módon valami kikényszerítés, megalázás, behatolás történik. Tehát ezek a, és ugye mivel a gyerek védtelen, gyakorlatilag a háborúk után a legsúlyosabb traumák azok a gyerekkori bántalmazások. Azt is tudnunk kell, hogy a bántalmazásnak ugye legalább 5 típusa van, és az egyik ugye az érzelmi bántalmazás, amikor állandóan szidnak, aláznak bennünket, vagy nem figyelnek ránk, nem érhetjük meg az érzelmeinket, nem azt érezzük, hogy nem vagyunk fontosak, vagy akár a létünket nem kívánták a szüleink, és mindent megtettek azért, hogy ne jöjjünk életbe, de mégis megmaradtunk. Tehát, hogy tehát ezek a verbális bántalmazások, aztán nagyon súlyosak a testi bántalmazások. Ma is vannak gyerekek, akiket vernek, tehát mindenféle eszközön és módon is kínoznak, tehát, hogy ma is van testi bántalmazás, pedig azt gondolnánk, hogy nincs. Aztán a súlyos bántalmazás, ugye a szexuális bántalmazás, ugye erről azért ma egyre többet lehet hallani. És ugye a szexuális bántalmazásról, ugye beszéltünk a szégyenről, ott nagyon erős a szégyen is, mert hogy ugye erről nem lehet, nagyon sokszor nem lehet beszélni. Miközben a verbális vagy a testi bántalmazás az nyílt titok a családban, nagyon sokszor a szexuális bántalmazás az nem. És aztán egy nagyon-nagyon fontos bántalmazás az elhanyagolás. Tehát amikor egy gyereknek nincs mit ennie, nincs tiszta ruhája, nincs fürdési lehetősége és egyebek, tehát el van testileg is hanyagolva, és azért bántalmazásnak számít az erős érzelmi elhanyagolás is. Tehát, hogy abszolút nem törődnek vele, nem segítik, nem támogatják, tehát ez a negyedik típusa a bántalmazásoknak, és nagyon fontos azt tudni, hogy a bántalmazásnak a szemtanúja lenni, az is egy bántalmazás. Tehát, hogy bárhol én szemtanúja vagyok súlyos tragédiáknak, meg súlyos bántalmazásoknak, tehát mikor látom, hogy az apám veri az anyámat, és akkor is, ha engem nem bánt, és ezt nagyon sok paciensem is mondja, hogy de hát engem nem bántott, csak a bátyámat verte szíjjal, azért azt végignézni, az egy nagyon súlyos bántalmazás, mert egyrészt állandóan rettegek, hogy mikor kerülök én sorba, végignézem azt a fajta indulatot, amit ott mondjuk az apám bevetít ebbe a helyzetbe, és egy külön bántalmazási faktor az, hogy nem tudok a testvéremen segíteni. Tehát van egy óriási bűntudat és szégyen faktor benne, akkor is, ha engem nem bántottak. És nagyon sok gyerek, vagy ma a felnőtt, abban nőtt, hogy az apa bántalmazta az anyát, és hogy neki ezt végig kellett nézni. Tehát ez az 5 típusa van a bántalmazásoknak. És a traumáknak egy része az a bántalmazásokból tevődik ki. Nyilván vannak másfajta traumák, tehát vannak balesetek, légikatasztrófák, maga a halálesetek is traumák, tehát amikor egy szerettünket elveszítünk, de hogy én azt gondolom, hogy a legsúlyosabb az, amikor bántalmazásból fakad a trauma, kizártság. Ahogy az érzelmeknél is már említettük, ugye itt is az a legnehezebb, hogy nem lehet, vagy nem tudunk beszélni róla. Nagyon sokszor ugye a traumatikus élmények nem is rögtön kerülnek felszínre, vagy nagyon-nagyon-nagyon nehezen, gondolom pszichoterápiában is ez a tapasztalatot, hogy nagyon nehezen kerülnek felszínre, és nagyon nehéz megtalálni hozzájuk a szavakat egyáltalán, hogy beszélni lehessen. Ugye nagyon sokszor, ugye ezt már említettük, csak így mélyebben nem mentünk bele, hogy diszociáció van, tehát lehasadnak az érzelmek, vagy a cselekvés. Vannak olyan személyek, akik a történetre emlékeznek, tehát mondjuk, hogy bántalmazták őket, de érzelmek nélkül.
És az egy borzasztó, például a terápiában is, hogy mesél valaki arról, hogy hogyan bántalmazták, és nincs rajta érzelem. Hanem nagyon sokszor én élem meg azt az elfojtott dühöt, félelmet, rettegést, amit ő megélt, és hogy gyakorlatilag van a másik fele, amikor meg mindig az érzelmet éli meg. Tehát a hasonló szituációban jön a lefagyás, például a lefagyás a legfőbb jegy, tehát ez a megsemmisülök, megbénulok, meg, és ugye ez a fajta diszociáció, ez akkoriban segítség volt, hogy le tudja diszociálni az érzelmeit, vagy felejtse el az emléket, és hogy vagy egyik van meg, vagy a másik. Tehát vagy megvan az emlék, és nincsenek hozzá érzelmek, vagy megvan a szörnyű testi érzés és érzelem, de az majdnem még rosszabb, mert nem is emlékszik az emlékre. Tehát, hogy ez teljesen el van folytva, és ugye terápiában pont azt csináljuk, hogy ezt a széthasított dolgot, tehát ezt a diszociált két részt, ezt hogyan tudjuk integrálni. És hogyan tudjuk egybehozni a történést az érzéssel együtt, hogy egybe jelenjen meg, tehát beintegrálódjon, mert akkor nem tud külön működni. Mert ugye a mindennapi működésben ez úgy van, hogy vagy teljesen érzelem nélküli vagyok, és nem is tudok tenni ez ellen, hanem mindent ilyen tárgyilagosan fogalmazok, és nem tudom megélni se a negatív érzéseimet, se a pozitívat, vagy pedig nagyon megélem a testi érzéseimet, az érzéseimet, hogy remegek, lefagyok, és teljesen érthetetlen számomra, érthetetlen szituációkba. Tehát belép a terembe mondjuk valaki, egy idegen, és elkezd valaki mondjuk reszketni, mert ha jön az az érzés, hogy amikor belépett egy idegen, mondjuk a nagybátyám, mert ő abuzált engem, akkor ez kiváltja, de nem jön meg az emlék, hanem csak kiváltódik az az érzés, amit akkoriban éreztem. És ez nagyon sok párkapcsolati zavart, szexuális zavart, ebből is rengeteg példát írtam a könyvembe, hogy milyen zavarokat okoz az, hogy nem is emlékszem az élményre. Ugye írtam azt a példát, hogy a nő, mikor megszületett a gyereke, akkor egész éjjel nem aludt, hanem mosott meg vasalt éjszaka, de nem tudta, hogy mit csinál, csak ő azt mondta, hogy nem tud aludni, és ezzel az alvás zavarral is jött. És kiderült, hogy amikor annyi idős volt, mint a most a kislánya, akkor ugye szexuális abúzus áldozata volt, de hát ez a hosszú terápia alatt derül ki, és hogy ettől fétette a kislányt, hogy a férje abúzálni fogja. Holott nem egy ilyen férje volt, tehát racionális oka semmi nem volt, és egész éjjel nem aludt, hogy ez... De mert még az se volt neki... Volt ébre maradt, és őrizte a gyereket, mert még az se volt elég, hogy mert egy időben együtt aludt a gyerekkel, de akkor se érezte biztonságban, mert ha ő elengedi a kontrollt, akkor valami nagy baj lesz. És csak ez volt meg érzés szinten, hogyha ő nem kontrollálja az éjszakát, akkor valami nagy baj lesz. És semmi emlék nem volt meg. És van a fordítottja, amikor az emléket meséli valaki, és az is nagyon nehéz szakemberként, tehát azt ott végighallgatni rezzenéstelen arccal, mondja ő, és bennem van a mély fájdalom, meg a félelem, meg minden érzés. És ez ugyanígy működik párkapcsolatokban is, ugyanígy működik, és hogy nem tudni, hogy most mikor van egy szexuális inaktivitás, például, hogy annak mi az oka, vagy mikor minden fáj, ha akárhol ér hozzám a férfi, minden fáj. És ugye írtam arról, hogy ezért a szexuális abúzusnál nem csak nők az áldozatok, mert ugye ez a tévhitünk, hogy férfiak nem lesznek szexuális abúzus áldozatai, de hogy egy sor kutató foglalkozik ezzel, és én is találkoztam a praxisomban, hogy bizony a fiúk is esnek kisebb számban, mint a lányok, de esnek szexuális abúzus áldozataivá. És hogy az nagyon fontos, hogy amit mondtál, hogy ez is titok marad, és így még nagyobb a szégyen, és ugye a bántalmazó is az áldozatot hibáztatja, tehát hogy ő kezdett ki vele, meg ő akarta, meg ő és hogy
hogy nehéz ezekről beszélni, és ugye ez is egy nagy kérdés, hogy mondjuk a gyerekek miért nem mondják el ezt valakinek, mert akkor az egész vége szakadna, de azért nem mondják el, mert egyrészt ott van ez a tettes társként, ez a mély szégyen, meg hogy nagyon sokszor a bántalmazó megfenyegeti a gyereket, és ezt a gyerek el is hiszi. Tehát azt mondja, hogyha mondjuk egy nevelőapa, hogyha anyukád ezt megtudja, akkor meg fog bolondulni, engem börtönbe zárnak, téged meg árvaházba visznek. És mondjuk ezt egy 10 éves kislány el is hiszi. Tehát, hogy nagyon sokszor, meg nagyon sokszor az anyák is tesznek jelzéseket a gyerekek, de nem hallják meg. Mert hogy félnek attól, hogyha a pasit börtönbe viszik, akkor ő is bajba kerül, elvehetik a gyerekét, nem fognak tudni megélni, meg, és akkor jön ez a tudattalan hárítás, hogy ne beszélj hülyeséget, te csak tönkre akarod tenni a házasságomat. Vagy írtam egy csomó olyan példát, ahol a gyerek elmondta, de nem hittek neki. Tehát, hogy mondjuk együtt lakott a nővére férhez ment, és a nővére férje az akkor 10 éves kislányt szexuálisan simogatta, tapogatta meg, és ezt elmondta az anyjának, és az anyja úgy reagált, hogy te csak tönkre akarod tenni a nővéred boldogságát. Ne légy ilyen gonosz. Na most ez még inkább, tehát hogy van egy alapból egy szégyen, hogy velem ezt meg lehet csinálni, biztos nem vagyok jó, és arra még rárakódik egy megszégyenítő szégyen, és nagyon sokszor a gyerekek ezért nem beszélnek ezekről, és ezért tud ez, hát amik most ugye napvilágra kerülnek, hogy itt edzők, papok, és hogy nagyon érdekes, hogy a gyerekeket az idegenektől féltjük, és a szexuális abúzusok 90%-a az vagy családon belüli, vagy ismeretségi körből származó. Tehát, tehát az edzője, a pap, a tanár, a nagybácsi, a nagypapa, a nevelőapa, tehát, hogy családon belüli, tehát, hogy ezek most mindig idegenektől féltjük a gyerekeket. És hogy ez egy nagyon érdekes, hogy ezt senki nem gondol bele, hogy ott zajlik a szemünk előtt. És ugye írtam sokat erről a családi dinamikáról is, hogy itt mi van az apa meg az anya között, hogy ebbe így ilyen látszólagos cinkos társként belemegy az anya vagy az apa, tehát bármelyik a bántalmazó, tehát hogy ehhez a másik asszisztál, mert ugye ez egy nagy kérdés, hogy tudja vagy nem tudja. De én azt tapasztaltam a terápiás eseteimben, hogy valahol érzi. Tehát érzi, ha nem is így bizonyosan tudja, de valamit érez, és hogy nagyon sok ilyen abuzus meg nem is bántalmazással kezdődik, hanem ilyen odaédesgetéssel. Például vannak lányok, akik ezzel mondjuk a 3 testvér közül privilégiumot élvez, mert a nevelőapa az neki több jogosítványt ad, tehát több mindent kap meg tehát hogy és hogy van olyan, hogy szeretem őt, és hogy játéknak indul, és ugyanez van testvérek között is, amire sokszor nem gondolunk. Én nem találkoztam olyan családdal, aki ezt úgy feltételezte, tehát édes testvérek között, tehát nem az, hogy mozaik család, és tehát ott még többször előfordul, erre is írtam példákat, hogy a mozaik családban is egy fogadott báty mondjuk hogyan abuzál egy kislányt, vagy akár édes testvéreknél is, ahol maga másik gyerek is bántalmazott, és az, hogyan bántalmaz egy a testvérét. Tehát, hogy ez azért a bántalmazottakban nagyon sokszor maguk is bántalmazóvá válnak, akkor is, ha ilyen passzív-agresszíven, hogy beszólogatnak, vagy ők maguk is tevőlegesen is bántalmazókká válnak. Tehát mondjuk egy vert fiú abuzálja a testvérét. Tehát, hogy nagyon sok ilyen feszültség oldásként is használt, tök tudattalan reakciók
ami aztán később tudatosul ennek a súlya, hogy itt mi is történik. Tehát teljesen más, erről írtam a könyvbe is, hogy teljesen más, amikor felnőtt bántalmaz egy gyereket, mert az tudatában van, hogy mit csinál. És az kellő felelősség, de amikor a testvérek egymást, ott még azért két gyerek bántalmaz gyereket. És nagyon sok ez, hogy, és ezben nagyon tehetetlenek a szülők, hogy hol van ennek a határa, amikor mondjuk az unoka testvérek, mondjuk az egyik családban csak lányok vannak, a másikban csak fiúk, és akkor megnézegetik egymás nemi szervét, de hogy ennek hol a határa? Tehát, hogy akkor, amikor elkezdenek szexuális játékokat, hogy akkor a puncit simogassuk fűszállal, meg mit tudom én, és akkor közben jön az orgazmus, meg, és akkor ennek hol a vége? Tehát, hogy nagyon sok ilyen van, és főleg azoknál a gyerekeknél, ahol ilyen magára hagyottság van. Meg itt is van ez a hálózat, én ezt figyelem. Erre még nincsenek ilyen konkrét kutatások, de én ezt úgy vizsgálgatom a saját praxisomba, hogy például sokkal több ott a gyerekek között ez a szexuális probléma, ahol a felnőtteknek nem rendezett a szexuális élete. Tehát mintha ott is a hálózatban valahogy a rendszer kiegyenlítené önmagát. Hogy itt nem működik, itt meg túlműködik. Tehát, hogy a bántalmazásnak azért mondom, hogy nagyon sok módja él, tehát nem csak a szexuális bántalmazás, hanem nagyon sok módja él manapság is a családokban. Pedig azt gondolna egy laikus, hogy ilyen máma már nem biztos, hogy van. Sajnos ezt nem tudjuk gondolni, és elég rettentesen hangzott mindaz, amit elmondtál, úgyhogy inkább tekintsünk kifele ebből a dologból, hogy hogyan lehet például megítélni egy ilyen jelet, akár szülőként, akár kívülállóként, vagy rokonként, vagy akár csak társként, hogyan lehet mellé állni egy bántalmazott embernek. Ugye ezt látjuk sokszor, hogyha akárki is derül egy ilyen történet, vagy tényleg kap nyilvánosságot, akkor rendre arról számolnak be az egykori áldozatok, hogy nagyon sokan megkeresik őket a saját történetükkel. Mert ugye az, amit elmondtál, abban mind az volt a közös, hogy egyedül maradt. Így van. Az áldozat. Nagyon a traumájával. Így van. És például azért is jó beszélni róla, akár társadalmi szinten is, és hát személyesen leginkább, hogy ne érezze magát egyedül. Tehát hogy lehet egyébként tényleg mellé állni akár? Ugye, ami látszik, leginkább a pedagógusok tudják látni, tehát a családon belüli a dolog, mert ugye a gyereknek megváltozik a viselkedése. Tehát, hogy ilyen túlindulatos lesz, vagy túl alárendelődő lesz, romlik a teljesítménye, tehát, hogy az egész, tehát megvannak, a könyvben leírtam ennek a 20 jegyét egyébként, hogy mi mindenből lehet látni, de leginkább a viselkedés változásból. Tehát, hogy hol szomorú indokolatlanul, hol túl nevet indokolatlanul, tud teljesíteni, figyelni, hol meg elakad a figyelme, mind a elbambul rendszeresen, és akkor súlyváltozás lehet, akkor, tehát, hogy nagyon sok viselkedés változásban, de a változásra kell odafigyelni. És nem lehet azzal elbagatellizálni, hogy ja, hát kamasz. Hanem tényleg meg kell nézni azt, hogy mi minden történik ezzel a gyerekkel, mert beszélni nem fog róla, mert hogy nagyon erős a szégyenérzete, és ettől, hogy ugye a szégyen még a titoktól még növekszik, ugye erről beszéltünk már, tehát hogy ilyen dupla szégyen alakul ki, tehát arra lehet figyelni, meg az ilyen elejtett szavakra. Tehát mikor mondjuk a gyerek elejt valami mondatot, vagy oda rajzol, például nagyon sok gyerek rajzol órán, és akkor pedagógusként nem arra kéne figyelni, hogy most miért rajzol, és miért nem a matek példát csinálja, hanem hogy mit rajzolt, és lerajzolja a bántalmazás, a bántalmazottságát. Tehát ezzel üzen egy kicsit a környezetnek, meg egy kicsit öngyógyít is, hogy kirajzolja magából. És hogy nagyon egyedül vannak az áldozatok, így van. És nagyon erős az áldozathibáztatás, tehát hogy nagyon sokszor
a szülők ezt hárítják, tehát hogy fantáziálsz, csak kitaláltad, rossz indulatú vagy, tönkre akarod tenni, tehát hogy bármi bántalmazást elmond, akkor azt egy ilyen kamaszkori túlfantáziálásnak nevezik a szülők. Tehát tehát erre lehet odafigyelni. És ami még nagyon fontos, hogy felnőtt korban hogy tudunk magunkon segíteni. Tehát amikor már tudtunk róla beszélni, amikor már kiderült, ugye azt kell tudni nagyon, hogy ugye mindenkinek van egy tolerancia képessége. Ugye ezt nevezzük ilyen tolerancia ablaknak. Tehát ha most mindenki elképzel két vonalat, és akkor ezek a vonalak hogyan működnek egymáshoz képest, annak megfelelően vagyunk toleránsak ugye a világba. És ugye ez, amikor megszületünk, ez a tolerancia ablak, ez nagyon keskeny. Tehát mintha két, az ablaknak a teteje meg az alja így egymáson lenne. Tehát egy csecsemőnek semmi iránt nincs toleranciája, tehát hogy gyakorlatilag ezért van az, hogy sír, ha éhes, sír, ha bekakilt, sír, ha... Tehát mindent azonnal, tehát azonnali szükséglet kielégítést akar. Na most egy biztonságosan kötődésbe a tolerancia ablak, ez tágul. Tehát egyre nagyobb lesz ez a távolság, és ezen és így nő az egészséges személyiségnek a toleranciája is, hogy egyre toleránsabb tud lenni dolgok iránt. És nincsenek ilyen, mert itt kétféle dolog van, tehát hogy a bántalmazottaknál és a súlyosan traumatizáltaknál ez a tolerancia ablak, ez nem tud tágulni a bántalmazás vagy a traumatizáltság következtében, hanem ez ilyen nagyon szűk marad, tehát kevés dologgal tud toleráns lenni. Például ugye tudjuk, hogy a borderline személyiségzavarnál a borderline-ok nagy része traumatizált volt, tehát hogy valamikor traumát élt meg. És ettől ilyen szűkebb a tolerancia ablaka, és ettől vannak ilyen erős indulatkitörései, tehát hogy kilép a tolerancia ablakból, és tehát egészen kis dolgoktól, tehát mondjuk az, hogy te rám nézel, akkor ettől ideges tud lenni, hogy miért így nézel. Tehát mert hogy nagyon szűk ez a tolerancia ablaka, és könnyen kilép, és akkor már ugye olyan indulatos helyzeteket produkál. Vagy lehet alul is kilépni, amikor meg lefagyok, visszahúzódok, tehát egy pont az ellenkezőjét élem meg, mert nagyon kevés dologat tudok az életembe tolerálni, hanem inkább visszahúzódok, én ezt nem is csinálom, el sem megyek oda, ki sem mozdulok, nem is akarok párkapcsolatot, mert az is csak veszélyes, meg tehát hogy ezek. És ugye a feladat az, hogy hogyan tudjuk ezt a tolerancia ablakot tágítani. Tehát hogyan tudjuk olyan gyakorlatokkal, meg én, hogy hogyan tudja ő megfigyelni azt, amikor már kezd kilépni a tolerancia ablakából, tehát hogy érzékelni a saját érzéseit. Tehát anélkül, hogy a traumát földolgoznánk, mert igazán a traumát kellene földolgozni. De ha nem is tudjuk, és raktam be ilyen gyakorlatot is a könyvbe, tehát hogyha nem is tudjuk a traumát földolgozni, mert nem ment el mondjuk valaki terápiába, akkor hogy ezeket a helyzeteket, amikor ő kiszokott akadni, akkor ha ezt így megfigyeli, és ott vissza tudja hozni magát a jelenbe, tehát azt mondja, hogy és mondjuk most mondok két gyakorlatot a jelenbe levésbe, az egyik az, hogy érzem, hogy megy föl a pumpám, és érzem, hogy kicsattannék, és ugye ez a problémám a párkapcsolatomban, hogy állandóan indulatos vagyok, és akkor ütök, vágok, tehát mikor már elönt az indulat, mert hogy kevés dolgot tudok tolerálni. És amikor érzem, hogy így megy föl már a pumpám mondjuk, vagy éppen lefelé a hipóba, tehát hogy lefagyok, meg elveszítem az aktivitásomat, tehát inaktívvá válok, akkor ezt megfigyelem, és visszahozom magam a jelenbe. És az kettő dologat tudom legegyszerűbben, sok mindennel, de hogy legegyszerűbben megcsinálni.
Az egyik az, hogy megnézem a helyzetet mindenféle modalitásba, tehát minden érzékszervel, tehát megfogom a pohárvizet, és elkezdem kortyolni, és megnézem a színét, megnézem az illatát, az ízét, vagy egy pohár teával, a hőmérsékletét, a hogyan hat a kezemre, tehát gyakorlatilag, mert amikor én kilépek a tolerancia ablakomból, akkor a múlt érzései uralnak el. És az a lényeg, ugye a mindfulness is ezt csinálja, ami ma azért kezd már hála Istennek divatos lenni, hogy hogyan tudom a jelenbe visszahozni magam, és ezzel tudom, és ezzel le is tudom állítani ezt az indulatkitöréses megoldásaimat. Mert az a baj, hogy minél többször kitörök, akkor újra traumatizálom magamat. Mert elmondja a párom, hogy milyen hülye vagy, meg izét, tehát borderline-ból nők is vannak, férfiak is vannak, most tehát ezért mondok példát, mert mindkét oldalról lehetne. Tehát, tehát ez az egyik gyakorlat, hogy valamit, amit kézbe tudok venni, annak megnézem mindegyik érzékszervemmel a minőségét, és ezzel visszahozom magam a jelenbe, és azt üzenem az agyamnak, hogy most itt vagyok, most nem abban a traumás helyzetben vagyok, hogy nekem ott a dühöm jöjjön, meg ki kelljen akadnom meg, és le tudom csillapítani magamat. Ha egy idő után megtanulom kimondani a dühömet, az még jobb, mert akkor a limbikus rendszeremet is szépen le tudom csillapítani azzal, hogy megfogalmazom, hogy engem most ez dühít, és egy picit hagy magamra, vagy várjunk egy kicsit. Tehát, hogy a másik pedig az, hogyha úgy hozom vissza magam a jelenbe, hogy elkezdem, megnézem, hogy itt hány zöldet találok, vagy hány kerektárgyat találok, vagy hány szögleteset, és elkezdem megnézni, hogy mi az, ami ebbe a szobába zöld. És akkor mi az, ami ebbe a szobába barna. Mi az, ami ebbe a szobába, és akkor megint kizökkentem magam abból, hogy megint átlépem a tolerancia ablakomba abba a határt, és nem traumatizálom magam újra. Mert hogy ez a lényeg, hogy ne traumatizáljam magam újra, és hát nyilván azok az indulatok, amik ilyenkor kijönnek, az nyilván annak a kicsi gyereknek az indulatai, aki ott nem tudta megélni. Tehát nyilván azt is föl kell dolgozni, de hogy nagyon fontos ez, hogy tudok kapcsolódni önmagammal, és azzal az önmagammal, ami egy egészséges én részem. Mert mindenkinek ott van egy egészséges én része. És amikor én a mostba vagyok, akkor az egészséges én részemmel tudok kapcsolódni. És egy sor gyakorlatot írtam le ilyeneket, hogy tudjuk magunkat megnyugtatni a pillangó öleléssel, hogy tudjuk magunkat megnyugtatni légzéssel, tehát ehhez rengeteg gyakorlatot írtam a könyvbe. Nagyon nehéz feladatnak tűnik, azt gondolom. Az is egyébként, tehát nagyon nehéz. Nagyon nagy elhatározás kell hozzá, nagyon nagy énerő kell hozzá, ami lehet, hogy nincs meg. Tehát, hogy és akkor kell a segítség mindenképpen. És azért ma már nagyon sokan kérnek segítséget, és sokat. Én nem mondom azt, hogy én nem gondolom azt, hogy a személyiség az azt így át kell írni, de kettőt gondolok. Az egyik, hogy az egészséges én része az mindenkinek van, és az megerősíthető. Tehát akkor is, ha csak egy kis csíra, és arra mindig lehet építeni. A másik meg az, hogy a traumákat meg lehet dolgozni. Nyilván nem rövid idő alatt, nem biztos, hogy 100%-osan. Tehát körülbelül úgy szoktam fogalmazni, mint amikor van egy gennyedző sebed, hogy nem mindegy, hogy az ott gennyedzik, vagy pedig valaki ott segített neked azt rendbe rakni, és a heg ott maradt. És a heg az lehet, hogy ott marad örökre a pszichébe is. És ha a hegnél ütnek meg, az is fáj egy kicsit, de tudod kezelni. Tehát nem olyan fájdalmas, mint amikor egy gennyedző sebed van. Tehát, hogy ezeket meg lehet csinálni, és ezért mondtam, hogy nem biztos, hogy a működés az olyan álomszerű lesz, de hogy sokkal jobb minőségibb életet tud bárki élni, akinek ezzel gondja van, mert hogy,
hogy nem egyforma sorssal rendelkezünk, nem egyforma transzgenerációs hatásokkal, nem egyforma környezeti hatásokkal, és szerencsések azok, akik biztonságos kötődésben nevelkedhettek, de lehet segíteni azoknak, akik meg a dezorganizált kötődésbe szenvedték az életüket egy darabig, hogy ne kelljen tovább szenvedni. Legyen cél az, hogy a rajtunk múló kapcsolatok azok biztonságosak legyenek. Köszönöm szépen a beszélgetést. Én is köszönöm. Köszönjük, hogy velünk tartottatok ezen a 4 részes önismereti utazáson. Reméljük, hogy hasznos gondolatokkal gazdagodtatok, és sok elgondolkodtató kérdésre kaptatok választ. Ha bővebben is érdekel benneteket az önismereti téma, keressétek El Stipkovics Erika könyveit a hvgkönyvek.hu weboldalon. Fejlődj és tanulj az El Stipkovics Erika által vezetett Személyiségfejlesztő Akadémián, és szerez államilag elismert érzelmi intelligencia fókuszú személyiségfejlesztő szakképesítést. Jelentkezz képzéseinkre! Élmény alapú, mély és használható tudás már 10 éve. sfakademia.hu Ramazuri zóna. Kicsikről nagyoknak. Tehát munka és család. Hogy csináljuk, hogy ne legyen feszültség bennünk és folyamatos lelki furdalás? Amikor bemegy a gyerek az oviba, ő neki leginkább életkori sajátosságából fakadóan is a társas együttjátszásra van igénye. Adj léci tanácsot, hogy mit is kezdjünk a nem vagyok elég jó szülő érzéssel. Arra biztatok mindenkit, hogy bátran legyél fura. És tedd azt, ami a gyerekednek a legjobb.